big boom. Jó reggelt, jó van, oké, és királyság minden, oké, jó reggelt kívánok mindenkinek. Jó reggelt, hát hello. Az a helyzet, hogy nagyon jó múlt hoztam önnek, kedves, hogy is higgyek. Dani, hello, szia. Ön nyert alattom. Nyertem? Igen, itt van a nyereményel, használj egészséget. Még van egy pár, ne siessel, és köszönjük, hogy nálunk vásárolt lottó. Reméljük, élvezettel tudja majd használni vagyunk. Viszontlátásra. Mi van? Mi van? Ó, Jézusom! Ez az! Annyi, hogy majd kérjük az üzletünkbe, térjen be, viszlát. Oksü! Oké, amúgy nem lottózok, nem tudom, hogy miért kaptam ennyi pénzt, ok! Jól van, nem tudom, mindegy. Oké, srácok, szerintem nyertünk egy pár pénzt, wow! Jól van, hello, ó, ott volt kis. Szia kis, kis, hello, szia! Hú, hallod, itt vagyok, szia! Érzed el? Nyertem a lottón, vagy nem tudom. De te nem is szoktál lottózni. Tudom, nem tudom, időtt egy ilyen állarcos, nem tudom ki azt mondta, vagy én öltönyös sávú, azt mondta, hogy nyertem a lottón. Nézd meg, mennyi gyémántom van, Jézusom! Jézus Isten! Ez rengeteg nem mind... hús! Ez rengeteg hús, kis! Megyek is venni, gyere, menjünk vásárolni! Hello! Jó napot! Kérnék, nem tudom, kérnék sok hús, nem tudom mennyi hús, amennyi csak van! Amennyi van! Aranyozott hús, sőt, gyémántozott hús! Pontosan mennyit kérnének? Mit tudom én, mennyit kérsz, kis? 10x64 elég egyelőre? 10x64 egyelőre elég! Persze! Szeretnék még egy MC Phone 12 Pro-t is, ha lehet szépen. Én is kérünk telefonokat. Nem tudom, kérünk full gyémánt szettet, mind a ketten kérnénk, meg ilyenek. Rendben, itt van a MC Phone. Köszönöm. És akkor meg egy gyémánt szettet. Igen, gyémánt szettet kérünk mind a ketten. Igen. Itt van. Köszi. És akkor itt van. Másik. És akkor ez mennyi gyémánt lesz? Ezt kérem szépen... 32 gyémánt. 32 gyémánt? Oké. Okay. Parancsoljon. Itt van. Később úgy tevetted fel egy csomó cuccomat, adjál már. Itt van. Kösz. Várjál. Meg gyémánt mávért. Az. Esetben még valamivel szolgálhatok? Nem tudom. Ópialma. Ópialma, tényleg. Érted. Az ingyen, minden kell nekünk. Nyilván valahogy. Csak lehet. Nagyon király. 32-t kérnek, vagy 64-et? 64 mind a kettőnknek. Rendben. Itt van az egyik 64. Köszönöm! A másik 64. És akkor ennek az ára még egyszer 32 gyémánc. Jó, parancsoljon! Köszönöm! Nincs hogy... Kis! Nagyon durva! Nem lehetséges. Istenem! Dani, tudja, hogy csak álmodunk. Nem tudom, mi történt, de nagyon durva, rengeteg gyémántunk van, kis, ezt nézd meg! Dani, tudod, mi az izé? Kéne nekünk kocsi, sőt, tudod, mi kéne nekünk? Eskü! Új házat, nézd meg, hogy ez mennyire kocsi. Amúgy tényleg nem is rossz ötlet, kéne egy új ház. Vegyük már meg a falut. Az egész falut? Nem tudom. Az egészet alakítassuk át egy nagy házzá. Hát, nem tudom, mit kéne, figyelj! Meg egy hotellé! És akkor úgy lakhatnak benne falusiak. Nem rossz ötlet, oké, jól van, figyelj, megcsináljuk mindenféleképpen, de szerintem én ezt most így lerakom ide. Szépen lerakom így a chest, vagy összes gyémántot, jó, itt biztonság van, senki nem fogja tőlünk remélhetőleg elvenni. A szája. Jó, kis, figyelj, én elmegyek beszélni egy ilyen bankára, van egy nagyon jó ismerősöm, szerintem nagyon-nagyon durva házakat tud ajánlani, meg mindenfélét. Jövök addig, vigyázz már a pénzre, jó? Ha, Istenem, annyira várom a dolgokat. Kis, hello, mizu van? Hello. Mizu! Nagyon jó a gazdag élet! Nagyon jó? Na, Mizu van! Merre jártál? Mit csináltál? Hát nem tudom, itt ültem, aztán gondolkodtam, hogy milyen kutyaházakat veszek majd, ilyen fekete gyémántos, vagy ilyen százkarátos, meg ilyesmi. Kis! Hol van a pénz? Mi? Hol van a pénz? Hát nálad, nem? Nem nálam, itt hagytam a ládába, ezt mondtam, hogy erre vigyázzál! Hát nem tudom, én itt voltam a háznál, én nem láttam semmit. Istenem kis! Nem nálad van a... Nálam nincsen semmi, nálam csak a gyémántszett van, meg az ópialma. Jó napot! Hello, jó napot! Miben segíthetek? Az évi fizetést azt nem küldték be. Fizetést? Milyen fizetést? Hát tudja, a víz, a rezsim magyarul.
Hát az a helyzet, hogy most nem nagyon van pénzünk, tudja. Majd valaki ellopta, meg ilyenek elég hosszú. Hát... sok idő lenne elmagyarázni. Ja. De Dani, szerintem valamit kéne tenni, nem tudom. Itt ez az ágy, ez nem felel meg? Ágy! Tökéletes. Majd veszünk helyette másikat. A pénzben. Ahogy magán látom gyémántszert, az is megfelelne. A gyémántszert? Pontosan, hogy Jézusom! Hát jól van, figyelj, majd úgyis visszavesszük is, meg lesz a pénz, azt úgyis visszavásároljuk, de, jól van. De, mikor lesz meg a pénz? Nem nálad volt? Én azt értem, hova tűnt? Nem tudom, fogalmam sincsen. Hát nem tudom. De, a kutyától is kérném. A kutyától? Igen. De ne! Hát, ez nem elég! Nem. Dani, miért folyattad ennyire a vizet? Hát most honnan tudjam, én nem is szoktam általában semmit használni, mindig te használsz mindent. Jó, igaz, mindegy, itt van a gyémántszert, akkor majd veszünk másokat. És még rájöttem, hogy még az üzleti év is sem fizeti be, szóval a ház is kellene, meg az OP-a majd látni. Mi van? Na jó, van! Na, azért ez már durván átverés, nem gondolja. Azért ez már tényleg túlzás. Kérem, azonnal adják oda, mert hívom a rendőrséget. Tudják, hogy is járhatsz. Mi van? 20 év börtön. Most azonnal adják oda, vagy hívom a rendőrséget. Nálam nincsen, csak nálad van a házad. De a házat az hagyd tartsuk már meg, az a miénk. Ez sajnálom, azt nem lehet. De jó van. De számolják egy kis, nem akarom. Menjek ki, köszönöm. Ha Istenem. És mi lesz, ha nem lesz meg a pénzünk, akkor hol fogunk lakni? Nem tudom, hogy mi lesz, ha te hagytad el, neked kellett volna rá vigyázzad. Ezt mondtam, amikor elmentem, hogy vigyázz a pénzre. Milyen? Nem nálad volt a pénz. Nem tudom. Ha Istenem. Figyelj, összesen 64 székünk van, ezt nagyon durván be kell osszanunk. Nem. Jó, figyelj, ez így hát itt van. Nem pontosan, de... Ez így itt van, 64 darab, és be kell osszanunk, oké? Okay? 32 neked, 32 nekem, oké? Okay? Jó vicc, na. Szerintem el vagyunk vasszal. Mi? Jól van, oké. Gondoltam, mindegy, semmi. Jó, mit kapsz vagyok ennyi, gyere! Na, köszönöm szépen, hallója, jól van, figyelj! Valahogy pénzt kell szereznünk! Istenem! Hát, nem tudom. De hát menjünk már az izébe, abba a szegény boltba, az hol van, ott szegény boltba? Valamit lenni. Honnan tudjam, nem erre gondolsz? Nem, hát ez a húsbolt, ja, igen, hát ez nem nincs mire pénzünk, az hol van úgy is zárva van. Szegény bolt, nem tudom, hogy... Hát ez a nagyon indás, azt ja, kiket akarították ez már. Ez lenne az? Úgy tudom, pont a vevő. Szerintem nyitva van egyáltalán? Vagyis eladom. Jó napot! Hello, jó napot! Igazából jó nem napot. Tudom, mit lehet itt kapni, vagy mit tudnánk kapni. Néma vagyok. Aha, jól van, oké, akkor táblán van, mi beszélünk. Figyeljem, tud nekünk valami élelmet, vagy nem tudom, nem tudom, mit kéne igazából, valami szállás, vagy valami, nem tudom. Szállás. Hát mennyi pénzünk van? Tudunk 20-szal fizetni, az jó. Tóval uram, akkor mit tudnék kapni? Vagy esetleg van bármi, amit tudna adni? Kérem, nagyon éhesek vagyunk, meg minden. Ha Istenem, rohadt húst. Mindegy, akkor inkább hagyjuk. Ha Istenem, nem baj, azért köszi szépen. Nem tudom, ilyenek, ja, viszlát, hello. Aj, srácok, azért nagyon gáz lesz. Hova tűntek a gyémántjaink? Mi az? Hova ment a kutya? A kutya? Nem tudom. Itt, kutya? Hol van kis? Kis? Hova tűntél? Nem hiszem el, Istenem, hogy mindig eltűnik, annyira elegem van ez a régi házam, annyira akarom, nem hiszem el! Kis, te mit csinálsz? Ja, semmit, csak élem a gazdag életet. Mi az, hogy éld a gazdag életet? Mi van? Hát nyertünk a lottón, nem? Akkor már az gazdagnak mondható szerintem. Te most engem, te most ivatsz? Te vetted ki a gyémántokat, meg ilyenek? Nézd, még vettem ilyen izét is, tudod, olyan, mint a... Nem tudom, te vetted ki a gyémántokat, most ez komoly kis? Hát azt hittem, miért? Mert mi ott hagytad a ládába, azt nekem hagytad ott, nem? Előbb vitték el a házunkat, előbb vitték el a gyémánt szettjénket, mert eltűntek a gyémántok, és te nem tudtad, hogy azról van szó, hogy eltűntek a gyémántok? Hát, Add vissza a gyémántokat! Add vissza a gyémántokat! De az az enyém, nézd, még mit vettem belőle, olyan, mint ad a robotoknak. Ilyen kis távolságba lehet repülni. Add ide a gyémántokat, kis! Add ide a gyémántokat, hogy visszavessem a házunkat! Nem hiszem el! Haj, Istenem! Komolyan mondom! Ennyi maradt! Mi az, hogy ennyi maradt? Mit vettél a többiből? Hát ezt az ilyen izét, robot rakétalábat, és eldobáltam a többit. Csak mutattam, hogy gazdag vagyok. Oké, akkor te feladatod,
ott van a kezedben, oké, jól van, értem, átvesz, jól van, na, visszaveszünk a házat, és szépen éljük tovább az életünket, a többi pedig nem tudom, berakjuk a bankba, vagy valami, vagy elajándékozzuk, mert nem tudom, elegem van. Veled nem lehet gazdag életet élni, mert te konkrétan elloptad az egészet, és mindegy, hagyjuk, jó, oké, minden nem érdekel, megesszük szépen a házunkat, és visszatérünk a normális élethez. Srácok, köszönjük, hogy itt voltunk még ebben a videóban, hogy tetszett, hogy lehet, hogy ezt fog fel, még minden, és nekünk szóval a közepén, Dani voltam, ő pedig kis, sziasztok! Sziasztok! Sziasztok!